megőrülsz attól, hogyha lepetikéznek, hogy hello Peti, ciao Peti. Ez igaz, vagy ez van, vagy nincs, vagy mi van ezzel? Ma voltam a Néphadsereg Művész Együttesének székházában, ahol a portás nyilván katonaemberként, nyilván jól is esett, mert kedves emberként, azt mondta, hogy szeretem magát, művész úr, maga egy rohamosztag! Mondta például, ami teljesen abszurd volt. Aha, igen, hát ő a maga értékrendszerében próbált hát valami szuperlatívus kicsiholni magából. Ez egy ilyen friss élmény, meg hát vannak vízilabdások előtt álltam a Palatinuson, ettek fölöttem valami lángost, és álltam. Ették a lángost, álltam a sorba, és így miért már? Kis csábó, csacsábó. Ilyen pici. De és ilyenkor mit érzel, vagy ezt úgy tudomásul veszed, vagy? Nem a petikézés, szóval annyiféleképpen lehet. Azt mondom, nyilván az a helyzet, vagy az a célzott szeretet, vagy pökhendiség az, ami magát a mondatot ide vagy oda teszi. Volt egy emlékezetes autós kalandod, amikor azt hiszem, hogy Petikéből viszont fellázadtál, és... Igen. Volt egy olyan pont, volt egy rossz hónapom, nagyon sok ilyen típusú inzultus ért. És álltam az Aranykéz utcai parkolóházban, és előttem egy ilyen elég nagy darab BMW, elég sok jogginggal haladt, és összetorlódott a sor, mert nem találta a helyét. Na most én nem szeretem a dudálósokat. Én magam, aki különben egy türelmetlen ember vagyok, a dudálósokat nem kedvelem. Én azonnal épp ezért én nem is dudáltam, bár türelmetlen voltam. Mögöttem harmadik, negyedik autó már dudált viszont. És akkor az anyós ülésről az egyik suhogó jogging előpattan, és öles léptekkel elindult az én lehúzott ablakú Hyundai Pónim felé. És azt mondta, hogy most meg kell találnom a megfelelő módot, hogy ezt... Dudáz! Nem így. Természetesen volt ennek azért ennél artikuláltabb változata, és akkor azt hiszem indulatos lettem. Tehát van egy olyan pont, hogy átszakadt valami gát, de érdekes módon az első reakcióm az még csak a logika szabályi mentén haladt, tudniillik, csak annyit mondtam, hogy én nem dudáltam. Tehát először ezt tisztázni akartam. Hogy én nem dudáltam, sőt, mondom, én gyűlölöm a dudálókat. De most akkor viszont azt éreztem, hogy ez most azt hiszi, hogy én szabadkozom, pedig indulatos vagyok. És azt mondtam neki, hogy kiszálltam először is. Akkor láttam, hogy ez körülbelül milyen esélyeket jelent. De nem érdekelt. Abszolút nem érdekelt, és nyilván valami tűz éghetett a szememben. Mert azt mondtam neki, hogy te engem nem ismersz. Eddig ez nem volt olyan kemény. Nem is fogsz. Ez nem így volt, de ez most olyan jól összeállt. Jó, persze. A lényeg az volt, azt mondtam, hogy húzz innen, takarodj innen. Én nem dudáltam, mondom, nem tegeződöm, mondom, és menj innen el, mert ízekre szedlek ember! Mondta, és esetben ezt így mondtam, hogy ember! Egész pontosan. Na most egyáltalán nem voltam vicces, és nagyon tanulságos volt, hogy milyen okos fiú volt ő. Tudniillik, elment. Bocsánat, itt most egy kis pontot teszünk Rudolf Péterrel, akivel némi kis PH érték után folytatjuk a beszélgetést. Az Esti Sóder azonnal jön a harmadik résszel, itt az RTL Klubon. Rudolf Péter! Köszönöm szépen. Tehát ez nem egy macsó történet, ez arról szól, hogy hogyan szakadt el bennem minden, mint az Összeomlás című filmben, ha már a filmeknél tartunk. Egyszer csak történik valami, és hát különben se tudjuk, hogy mi van bennünk. És akkor mi volt a haverja, az beleszólt? Ja, és akkor a másik jogging is odajött, mert az volt az érdekes, mert föl kell, hogy álljak. Elnézést, nem tudom, mehetek, hogy ő elkezdett hátra. Na, attól aztán vérszemet kaptam, hogy egy ekkora ember így megy. Mondom, ne menj le!
megrészegettem a dologtól, és akkor egyszer csak a másik is oda lépett hozzám, és mondta, hogy hát elnézést kérek a barátom miatt, mondom, ez a barátja? Igen, mondtam, ezt a barátságot azonnal megszakítani. Térjünk vissza a gondolatban egy kicsikét ebbe a családi házba, ahol 3 gyermekeddel élsz, Nagykálózi Eszter a feleséged, ugye ezt lehet tudni. A gyerekekkel milyen programot bonyolítasz le, hogyha éppen, tehát mondjuk milyen vagy pizsamában, na hát szóval ez megint egy ilyen... Nagyon jó benyomást keltett. Jó benyomást keltesz? Tehát hogy képzeljünk el otthon? Próbálkozunk mindenféle évvel, hát ezben megpróbál valami harcias életet élni, valami sportosat, valami kerékpározást próbáltam bevezetni. Az őrségbe járunk, onnan van ez az a japáni az közel van. Egy különös szeglet ez az országnak, ott megkérdezik tőled, hogy vagy, és komolyan érdekli őket. Azért ez is egy kunst. Tudott a fiammal, aki hát karatézik, falat mászik, és hát minden sportágban otthon van. Elkezdtünk kerékpározni, például ilyen 10 kilométeres szakasz volt, azt tudtam, hogy ez ennyi lesz. És hát gondoltam, amíg bírja a kis prücsök, meg hát persze én, addig nyom. És hát nem volt az övén váltó, az enyém sem, hát 2 ilyen nagyon beteg, kölcsönkapott szerkezet volt. De hát azért egy nagygyal ugye könnyebb, amennyire a fizikával emlékszem, és tekertünk, és láttam, annyira hülye vagyok, hogy én még ott tartok, hogy miért az övén vált a gyerek. Mert mondtad, hogy nem volt az övén váltó. Ja. És mondom, szegény gyerek, hát nem csoda, hogy ez soha nem ér célba, mert itt a köldökénél itt kavar, ugye, hát ilyen apja ilyen színész, az nem tudja, hogy a váltót nem oda kell tenni, úgy szerel biciklit, ahogy fát metsz. Látod egy... Na csak bocsánat, megosztottam így belső életemet önökkel, és azért elnézést kérek. Állat vagyok, derékszíjon hajtott a gyerek. No, igen? Tehát nem adom fel? Láttam, hogy fárad, és azt is tudtam, hogy nem fogja feladni. Tehát nem akartam, hogy ott valami katasztrófába torkoljon ez a helyes kis őrségi kirándulás. Akkor elkezdtem közvetíteni a dolgot, ami még gyerekkoromból, mint egyedüli fiúgyerek, foci élményekből van, hogy úgy azonnal nyomom, hogy kiteszi jobbra, Facchetti, Burnics, Mazzola, ez az Internacionálé egy időszaka, és Matesz, és hát ez a Vasas játszott általában nálam, a Vasas és az Internacionálé. Valahogy mindig mondom, az Inter a Vasassal játszott a döntőt, pedig az ember megpróbál korrekten játszani, tehát hol az egyikkel pöckölsz, hol a másikkal. És mindig figyelmeztettem magam, hogy itt van a Peru, itt van a Cubillas, tehetséges rác, vele is ugyanolyan előre, mint a Fachettivel, de nem, valahogy mindig így jött össze.